Provokatív, meghökkentő alkotásokat mutat be szeptember végétől a Művészet Malom több szinten. A térinstallációk, videóprojektek nem mindennapi látásmódot tárnak a vendégek elé. A tárlatot Kukorelli Endre író nyitotta meg a Művészetek Városában, Szentendrén. A legegyszerűbb ceruzarajzot ugyanúgy szeretem, mint a bonyolult komputer installációt. Nekem gyakorlatilag ugyanúgy jelenik meg. Ugyanolyan értékes tud lenni. Tehát maga a technicizáltság az önmagában nem érték. Ugye vannak ilyen komputerszobrok, hát úgynevezett installáció, én nem feltétlenül ragaszkodom ehhez a névhez. Festmény is van, rajzok is lehetnének, akár több tonnányi objektek. Én nagyon szeretem például feledikemet, ezt az objekt szakaszt, de mindegyikért gyakorlatilag úgy ki tudnék állni, amit készült. És hihetetlenül nagyon sokat gondolkoztam azon, hogy mi mellé lehet tenni, hogy a legaktívabb, hogy lehet a legjobban őrizni például. Pacsika Rudolf képzőművész filozófiai, pszichológiai, tudományos és egyéni látásmódján keresztül szemlélheti a világot az érdeklődő a képtelenség kiállításban. A legelső tér, az gyakorlatilag azt elmondhatom, hogy már másfél éve. Valamiért mindig így csúszott ez az időpont. Másfél éve pontosan tudtam azt, hogy melyik mű hol lesz. És ez átjó látni egyébként, hogy ez most végre ott van. Továbbá, ha mondjuk a nagyon fontos, az objektek szintjét, ahogy említettem az előbb. És azt kicsit úgy foglaltam össze, hogy azokban, hogy minden egyes gesztusban benne van az összes többi alkotás is. Ezek az objektek, objektművészet, tárgyművészet, ugye ez valamikor megragadott, és általában nagyon szeretem az olyan dolgokat, amik pontosan nem mediatizáltak, vagy kerülik ezt a dolgot. Ezért nem mondom azt, hogy videóművész vagyok, vagy festőművész vagyok, vagy én képzőművész vagyok. Egyszerűen ezt tudom mondani. Nagyon nehéz volt az, hogy én ugye éltem Amsterdamban, ezt például Franciaországban készítettem először el, aztán volt Dunajvárosban, de Eindhovenben is megcsináltam. És ez ott van egy Bretagne-ben egyébként, egy gyűjteményben maradt maga ez a begyepesedett agy. Szóval az egész dolog is nagyon bonyolult volt számomra az, hogy ugyanazokat a műveket például egy másik kontextusba adom össze. A tárlatban olyan modellek is megtalálhatók, amik az utolsó két évben készültek. A kiállítás törzsanyaga viszont már bejárta a világ nagy részét. Az alkotó szerint érdekes más és más környezetben látni műveit. Nagyszerű emberek segítenek. Természetesen a feleségem. Ő is szeret segíteni. Tehát nagyon jó szelleme van neki. Nagyon jó sodrása. Tehát egy munkatempót az ezekben a kérdésekben. De ugyanakkor nagyon sok ember segített nekem. Tehát például csak ennél például, hát ezt szeretném meghívni őket, a kórházi dolgozókat, akik kölcsön adták ezeket a használatban, bocsánat, már korábban, de leselejtezett mozgáskorlátozott székeket. Hogy az egész, ez egy nagyon nagy kalandám. Nem is gondoltam, amikor ezt kiállítottam, hogy ez mennyire, hogy is mondjam, érdekes tud lenni a világ. Ugyanakkor vagy azok, akik a technikát, ezt a pneumatikát adták. Ez is egy dolog, hogy a kreativitáshoz például hogy lehet az egészhez hozzáállni. Nagyon fontos például volt tanítványom, annak idején általános iskolában ott volt egy nagyon helyes kis fiú, a Kalmár Zoltán, aki például a lengőmonitort például ő vele szerkesztettük össze. A több szintet érintő kiállításhoz különböző programok kapcsolódnak. Lesznek tárlatvezetések, kreatív nap, meseterápiás foglalkozás és könyvbemutató is egészen december 18-ig a tárlat zárásáig.